Antikvarógépek a legek birodalmából. Ezzel a címmel nyílt Tóth György magángyűjteményéből kiállítás az Albertfalvi Közösségi Házban június 9-én. A komplett gyűjtemény, amelyből a kiállításon csupán egy válogatást láthatunk, több mint 300 varrógépből áll, amit 68 gyártó állított elő 1964 és 1950 között. A különleges kiállítást Farkas Krisztina önkormányzati képviselő nyitotta meg. Ezeket a szép, igazi ipartörténeti kuriózumnak tekinthető varrógépeket Gazdagrétől hozták át, és hát ezek a második ipari forradalomnak a termékei, az akkori iparnak a színes világát mutatják be. Történelmi tanárként én magam is rácsodálkoztam erre ezekre a varrógép pakettekre, hiszen még soha nem láttam ilyeneket, nem találkoztam ilyesmikkel. A gyűjtemény nemzetközi szinten ritkaság számba menő darabokat is tartalmaz, feldolgozottsága lehetőséget ad tudományos kutatásokra. Az okleveles gépészmérnök gyűjtő tollából több könyv is született a témában. Van egy olyan varrógép, amit úgy hívunk, hogy Tabita táncrend varrógép. Ezt 1888-ban a bécsi iparosok báljára készítették, amikor már varrógép gyárosok is jelen voltak a bálokon, és a táncrend kiegészítőként ezt az egész apróka piciny varrógépet a hölgyek magukon viselték tánc közben is. Nagyon ritka darabról van szó, jelen tudásunk szerint ez az egyetlen példány ismert gyűjtői körökbe, és ez most itt látható a kiállításon. Az antik varrógépekből nyílt kiállítás június 30-áig látogatható az Albertfalvi Közösségi Ház Kályha galériájában, hétköznapokon 10 és 19 óra között.